Hát igen, mert ugye újra lett indítva, persze. Tuturu. De persze. Akkor szerintem ennyi elég. Otthon még át lesz alakítva. Jó, bele kell. Mit csinálsz, Timi? Beleélettem. Mit csinálsz, Timi? Nagyon jó eljössz. Oké. Nagyon jó. Ugye, hogy örülsz? De jó. De már ott is kiborította a srácokat. Alig lehetett elcsalni. Közöttünk 88-szor, hogy jönnek ki, kapta a szapszemüveget, hol van. Én viszont kérek segítséget. Ez elég nagy lesz, vagy? Reméljük, igen, az jó lesz, igen. Én nem is akarom. Akkor lehet, hogy mert ezt az egyet nem tudom, hogy kell beültetni. Akkor én csináljam ezt? Igen, köszönöm. Jó. Jó, akkor tőzzek fellikket. Nem egy keverékét rakunk az oljára. Még annyi kérdésem lett, hogy ezt öntözni hogy kell. Úgyhogy hogy igen, esővízzel, tehát csapvíz, ioncserélt víz nem, de ezt víz nem. Csak esővíz? Esővíz, valamilyen lágyvíz. Igen, és legyen víztelített mindig a közeget, de ne álljon rajta a víz, és ne is hagyj kiszáradni, tehát mindig nedves legyen. Ebben. Ugye ez lápon élnek ezek a növények, és az ilyen pangóvizes közeget kedveli. Most ezt nézzük, hogy ezt hogy fogom tudni vele. Igen, tehát ez a jókor kell elengedni című. El tud, ebből ilyen lépcsapó van. Köszönöm. A lányod meg el. Megtaláltuk, hál' Isten. Meg srácok kivoltak borulva tőle. Mamától kapta, Jó, és tűzőnapot nem szereti a növény, szórt napfényt kell, de napot is. Tehát szereti a napot, de tűzőnapot nem szereti. Menjetek motorozni. Gyere, megnézzük a kertet. Gyere. Jó, ennél hosszabbat nem tudtam volna hozni. Igen, az volt. Ez hogy került ez ide? És hol van a többi? Nálam egy, Ja, de mivel a csipesz az nálad volt, úgyhogy azt... Nem csak így megpróbálom bele szuszakolni. Tavi víz is jó esetleg? Hát, ugye attól függ, hogy annak mennyi a szerves anyagtartalma, mert ugye ő olyan helyen él, ahol a lápokban nem nagyon nincs, tehát szerves anyagtartalma a vizeknek az nagyon kicsi, ugye ezért is szükséges nekik a nitrogén utánpótlásra a rovaroknak a fogyasztása. De egyébként a rovarfogyasztás az kiegészítő táplálék, tehát nem csak azt tesznek, mert nyilván a többi tápanyagot föl tudják venni a talajból. Most, hogy a készfányik, most meg kell öntözgetni őt, vagy most így valamit csinálják vele? Most majd beöntözzük, és akkor egy ideig nem kell. Dekorációt én nem raknék be, de lehet, hogy lávakövet azért érdemes Jó, lenne. köszönöm. Mit szeretnél beletenni? Vagy azt majd te megcsinálod? Vagy Ó, lávakő. Oké, tessék, akkor rád bízom, ahogy szeretnél.
Igen. Ugye itt a lávakő is megtartja a párát, azért jó. Amilyen szép kis tőzemuhák vannak. És akkor azért is jó, hogy csak mindjárt elkérjük ott van üvegben van, mert lehet látni. Csak menjetek be hátra. Igen, jó, Ott menjél be hátra az üvegért, jó? Ott van bent hátra az üvegért, azon van valamiket. Tehát nézni kell. Nem csak a sajátodat. Hogy nézni kellene, és hogy ne száradjon ki a... Lehet látni, hogy mennyire nedves a... Nagyon óvatosan, nehogy És akkor ez a növény így, tehát bevonzza így a rovarokat magának, hogyha... Igen, na most, hogyha így floráriumban van, akkor lehet, hogy ez annyira nem intenzív, de például a tőzegből is szoktak kikelni ezek a tőzeg muslicán, és akkor azokat például meg tudja fogni. Tehát, hogy azért van ilyen lehetőség. Ott van egy színvonal. Alakul a kis üveg. Enyémben is van már egy. Itt van moha is hozzá, lávakő is. Ez ilyen obladozó már. Ja igen, az a milyen? Ja, jó, oké. Tehát ami volt, az saját volt, azokból lehet választani. De akkor megvan a... Kinek hívják volt. Lehet, hogy én ezt nem is forszíroznám jobban, nem tudom, hogy mi esetleg valami egyéb, vagy ehelyett a tőzeg valami nagyobban. Oké, de azt mondták, hogy igen. Tehát igen. Olembe jön haza, és Amennyiben nem kerül rá fedő, akkor Beöntőzzük meg vízzel, meg egy kicsit megspecceljük, lélegeznie kell a növénynek. Igen. Igen, felülön ne álljon a vízzel, legyen víztelített, ugye nem túl vékony, vagy nem túl hosszú a gyökere, a gyökérzóna az legyen vízes. De ez nem Nem tudok rá bele se találni. Most a mohának egy kicsit. Ez kié volt? Kié volt? Gyere ide öcsike mellé, bátyóka mellé, és akkor ott lehet csinálni. Hát a beültetést, meg mindent. Akkor minden üveg megvan, ugye? Nem vitte el. Nem, köszönjük szépen. tényleg úgy aztán, hogy jöttek össze. Jó, én nem figyelek használni. Rakjál mellé mohát, az is tök jó fog. Oda betetsz valahogy, nem? Kié? Ennyi. Ez a bespriccoló, az micsoda? Hát igazából azért, hogy a poszt is Ja. hogy a múl, igen. Ja, hogy az is csak az víz igazából? Ja, azt hittem valamilyen tápszer vagy ilyesmi. Ugye nem tápozzuk, ez a lényeg, mert hogyha tápanyag gazdag a víz, akkor elpusztul a növény. Ja, értem. Köszönöm. Köszönöm szépen. Mélyre vagy a legyen. tetejére? Hát kicsit bele. Akkor ezek nem most rágják vele? Még nem. Nézzétek, kutya. Jó van már. Na, ez meg is van. Leülök oda a pavilonba. Mohát nem raktál volna bele? Hát én nem tudom, ő ért hozzá. Mondom, hát rakjál bele, amit akarsz, én nekem nem nagyon vágom, szóval... Nem.
egy kis dellát. Várjunk, erről már lehúzom a töltőt. Jaj, még 4-ig van ez a cucc. Ja, láttam, hogy lehet ilyet. Ez a florárium. Hát jó, most gondolom milyen lóbasszú üveggel jobb lenne, hogy nagyobb terület, de hát nekem csak ez volt. És akkor azt az egészet, tehát mindig nedves legyen. Ő most a kisbabám. Szóval ilyen. Szerintem jó, csak hát ugye amit ott voltak, azok a nagy befőttes dolgok. Azt mondta, hogy a fából, amik kikernek, ilyen paraziták vagy mik, azokat is megfogja ez a ragadós szárával megfogja. Kivette belőle a piszkát, ugye? Akkor most ennek nem tudom mi a neve. Ennek mi a neve? Mert ragadós valami. Tehát a csáp, vagy a levelején látszódik ez a szőrzet, ami megfogja a rovarakat. Mondjuk, hogy aztán hogy eszi meg, azt nem tudom. Késsel villával. Ja, hogy beszorít, ja, hogy ott marad a növény ezeken a csápokon, és akkor felszívódik. Mondjuk igazából tehát a légycsapó se látod, ahogy elpusztul a kis virág, vagy a növény benne. A légy, meg ezek nem látod, mert becsukódik. Csak ugye ott az a látványos, hogy csukódik össze a szája. De Pál ezt mondta, hogy ő kertész. Erről is lehet akár kép. Mondjuk nem arról, hogy van rajta, powerbank.
Rosaria capensis alba. Mit gondoltok, hogy néz ki? Chat, mit gondoltok, milyen ez? Milyen lett? Az jó. Hát esővizet. Tényleg, hát nem kell lefedni. Hát amúgy azt lehet, hogyha esik, és akkor a pocsolyából meleg vizet, nem? Szilva lekvárt. Hát de most, mert hogy máshogy szerzek esővizet? Viszek le amikor nagy zuhé van, megáll a víz Hát a párkányra, vagy hova gondolod? Hát én nem kertben lakom. Hát a párkányra lehet kirakok valamit, de leviszi a szél. Hát hallod, Jemszén, nekem volt Vénusz létcsapóm jó pár éve. És hallod, az az egyik szájába raktam parízelt, és az már nem nyitott ki többet az a szája. A vége kilógott ez a száraz, már elszáradt az egész. Lul XT. Hát, ja, nagyon érdekes, mint az ágyba húgyozás. De a lényeg az, hogy nem tudtam én ezt így annyira, csak így jó volt ez a sztori, amit előadtak, hogy ez becsalogatja a növényeket, és akkor becsukódik a száj, aztán megemészti. Tényleg ott a légy. Aha. És akkor most... hogy nem a növényeket. Tudod, a szúnyog, meg ilyesmi. Csak hát... Csak ugye az öntözéssel is volt baj. Mert ugye elvileg az még kaktusznak minősül, vagy akkor ilyesmit mondott. Legyen James a neve. Jó hangzik, hogy legyen James a neve. Őt is így oda néz. Mehet a kísérlet. Nézzük. És figyeljük. Na, ezt úgy beledobtam, hogy én se látom, hol van. Látjátok? Hát arra dobtam.
Hát nem merem, ez így igaz, nem merem, félek. Te oda tennéd a nyelved? Hát azért ez nagyon parának néz ki. Én nem merem. Látjátok valahol azt a komisszjószág bogarat? Lógass bele a virslidet. Hát nem tudom, James, szerinted alszik? Akkor viszont nem kéne megzavarni. Az lehet, hogy éjszakai éjszakai ragadozó beszarsz. Vagy lehet nem szereti, ha etetik, mert ő vadászni szeret. Amúgy szerintem nem szereti, ha etetik. Olyan, mint az oroszlán. Tehát az is vadászni szeret. Ott van a növény. Beleragadt. Vagyis nem a növény, na, ez a kis bogár ott van. Várjatok. Hogy kéne, hogy mutassam, hogy lássátok. Hát ott. Ott látod? Ott. Nem tudom, mennyire látszik. Várjál. Ott. Az ujjam. Elveszem az ujjam, és ott figyeld, ott. A láb, a háton fekszik. Mert úgy esett oda háttal. Látjátok? De fejjel lefelé van, ugye? A lábai fenn vannak. Jaja. De nem nagyon mozog. Tehát ő így hagyja, hogy megemészszék, vagy nem harcol az életiért. Vagy lehet, hogy már bele is rakta az izét. Valami idegmérget belefecskendezett ez a növény. Ja, pihen. Lehet alapul. De az amúgy az is az. Az is ott van már egy... Nézd meg, nem nagyon akar odébb menni. Ma van 17-e. Lejegyzem, hogy 17-én 15 óra 20 körül beledobtam egy bogarat. 15 óra 18 körül. Vezetek majd ilyen evési naplót.
lehet érzi a növényem úgy, hogy ott van ez a bogár. Csak lehet nem ez a kedvenc bogara. Amúgy ilyenről van valami info, hogy elvileg a virágok szeretik a izét. Hogy a növények szeretik a zenét. Ilyenről hallottam, hogy jobban nő, ha zenét hall, vagy nem tudom. Van az a film, amikor a növények kibocsátanak ilyen gázt, és akkor öngyilkosok lesznek az emberek tőle. Az Esemény. Ez jó kis film lett szerintem. Vagy nem minden növény, csak a fák. Azt hiszem a fák, hogy így védekeznek az emberek ellen. És amúgy esküszöm, egy büdös szót nem szólhatnánk, ha létezne ilyen, és a fák alkalmaznák. Tehát egy büdös szót nem szólhatnánk a fákra, hogy hagyják abba. Aha, na máshogy fejlődik. Van, amelyiket torkozzák, az nő a legnagyobbra. Lul. Ez az amúta a legjobb, esküszöm, ez a lul. Ez kurva jó, még mindig. És azt nézem, hogy ezt én hát de milyen teraszra? Esetleg az ablakot ki tudom nyitni, de ha én kirakom a... Hát van lenn udvar, de ott nem hagynám húzamosabb ideig. Mert az közös udvar. Ja, ablakon kívül, csak ott meg para, mert ugye utcára néz. Ezt mit tudom én, kicsit megbicsaklik az üveg. Hát nem lopják el, második emeletről nehéz lenne ellopni. Csak az a baj, ha véletlen megcsúszik az üveg, azt alatta áll valaki, azt ráesik a fejére az üveg. Hát nem lesz őszinte a mosolya tőle, elhiheted. Nem tudják lenyúlni az ablakból, vagy csak nem ugrik. Ha nem ugrik nekifutásból 2 méter magasra. Vagy 2 emelet magasra. Ja, mondjuk az lehet. Vagy oda gumipókozom a radiátorhoz. De itt úgy van, hogy a terkélyem nincs. Az udvar, hát ilyen nagyon pici, inkább parkoló. Van egy 2 füves rész. De abban nem lehetek biztos, hogy ha én ezt leviszem üvegestől, ez holnapra is ott fog lenni az udvaron. Tehát inkább az ablakos megoldás a valószínűbb. Mondjuk azt nézem, hogy én ezt hogy bírom, kézbe vigyem haza, vagy
Táskába belefér, csak nem szabadna, hogy kiboruljon. Nincsenek. Fű van, annyi. Fű, ennyi fű. Most itt mondta ezt a teleltetést. Tehát akkor hűvösebb helyre kell raknom. Tehát a teleltetést annak mondja, aki ugye kertbe akarja tartani, és télen nem hagyhatja ki a növényét a kertbe, mert hideg lesz. Ja, tényleg ez nem kell, igaz. Hát igazából itt az esővizet kell valahogy. Ez miért mindig forró, basszus? Ez telefon, ez... Ja, mert közben osztja meg a mobilnetet, lehet, hogy azért melegszik, vagy nem tudom, a másik. Mert most a... Basszus, amúgy tényleg. Ez mi a szar? Ez meg a zsebembe feloldotta magát. Hát az fasza. Hát ha így haladunk, jó nagy szopás lesz. Mindjárt mutatok neked, Pál, lesz valamit. Na, megmutatom, hogy eddig hogy állok. Tegnap 3-at találtam meg 3-ból. Na. Még van ez a vasúti híd maradványai. Akkor Szeged a metrónál van egy, a szegedi Osannál. Kamaratöltésen van egy, meg régi szerb templom, ez is ott van Szőreg felé. Ezek a geók vannak még így kb. Látod? Ja, meg tegnap, ahol voltunk, a Marosnál,
maros, tiszamaros torkolat. És ott is van egy a Maros deltánál, de az egy ilyen sziget. És oda csak csónakkal lehet bemenni. Szóval az most vagy valakivel beszélek, akinek van csónakja, vagy az ott marad. Tehát konkrétan néztem. Hát jó, de setup-pal esélytelen. Harmincöt. Még azt mondanám így, nem viszek magammal semmit, telefon meg ilyesmit. Vagy ilyen vízálló cuccba beleraknám. És gyorsba átúszni. A 40-ig várok, addig rajta adjam a töltést. És 15 óra 40-kor leveszem, mert most 39-en van a telefon. Viszont innen már hazamegyek, tehát mást még most nem terveztem most. Tehát vannak ilyen részek, ahol pocsolyák összegyűlnek, és akkor lemegyek egy ilyen valamilyen kis üveggel, és abból töltök bele vizet. Az jó, nem? Most pont borús idő van. Hát az, hogy én megvárom, hogyha esős nap van, és akkor a pocsolyába, tudod, ilyen résekbe, árkokba megtelik a vízpocsolya, de az esővíz, és akkor abból viszek le valami flakont, beleszedek vizet, és akkor azzal meglocsolom ezt az üveget. Az jó lehet, nem? Hát nem, hanem ha esik, akkor már aznap. Napokat nem is lehet várni, mert ugye felszáradna. Teli megy szóra. Ez remek. Most mondja, hogy kérdés, hogy a
víz, ahonnan a tó víze, hogy van-e benne elég tápanyag, vagy mit mondott. Hát most azt én honnan tudjam, baszki. Na, leveszem. Aha, sok bogár abba pusztul el. És akkor tápanyagot ad a víznek. Táptalajt. Hát ott a plázató. Abban van hal. Hát a plázatóban vannak halak is, tudod? Hát volt, láttad már stream, amikor voltam ott. Kacsák is vannak, tehát biztos jó a víz. Meg tele van kálkalagokkal, olyan víz kéne. Szerintem a plázatóban vannak kálkalagok is. Meg ott ott megél a varanydudva is. Jaj, a fix, jó. Szóval az a lényeg, hogy de lehet amúgy kéne beletenni egy kis varanydudvát is. Ja, az jó, hogy teli van szúnyogokkal, akkor engem is leszívnak, nem csak a virág tud enni majd. De az amúgy 200 IQ, hogy kiszívják az én vérem, és akkor aztán meg friss vérrel teli ízét. Kell. És akkor friss vérrel teli
szúnyogokat tudnak enni, vagy tud enni ez a kis virág. Japán tűz. Az innentől kezdve biztos, mert akkor elteszek egyet, nem mint annyira a csampódnak a helyet. Ezt teheted a tetejére, ugye? Meg azt a nagy sablont is belőszem. Fűzlevelű lilionfa. Ott valami fákat mutogat az ember. Megyek, megnézem, mi folyik ott. Ó, ez is szép. Az. Akkor csak az lesz. Bocsánat. De ez mi? Nekem nem is mondta, hogy dobja kockával. Ezt a szarságot. Nekem nem is mondta, hogy dobja kockával. Köszönjük, sziasztok! Nagyon egyszerű talán. Vad lett belőle? Vad citrom, vagy mi? Vagy lócitrom? Bevágják a lisztit. Mindig átültetés után, hogyha növényt kaptok, ezt ezzel feltétlenül kancsokat, és akkor úgy találsz. De az sem biztos, de... Sőt, valaki meg vagy akváriumban teszi, vagy bezacskózza egy-két hétre. Nyilván szállított naponta, de átültetés után kell neki a fullpára. Akváriumban nem is van, nekem úgy van akváriumban, hogy az akvárium fel van a golyóba, és 6 centi, aztán van kell vízzel, így most fogom beleállítva a kancsódat akváriumba. Kókuszos tőzeg jó nekik? Attól függ, milyen kókuszban rákókusz,
ilyen izékar. Ez trópusi üvegház. És ez biztos nem eső? Vagy ez biztos... Akkor miért mondod, hogy ilyen kell nekem? Akváriumba. Na, mindjárt visszajön. Ott egy cica. Na most már jó. Az is rá fog szapakol. Mi? Ugye téli napfordulókor ilyen 6-2 óra pontos órák száma, de hát Ah, 55. Volt már nyertes, ingyenesek, nem is igénylik. Ugye itt mindegyik úgymond egészséges növény, ezt a fóliából vannak. Ugye annyi, ők már ilyen fűrészes van benne, vörös van benne. Igazából az másik az, hogy tetszik egy kis legszamagát, vagy nem. Sima formát. Ez mind az, meg még itt az a változat, és ez a két nagy, meg ez. Azt hiszed el? Ugye csak az 3-as, de ennek oldalom kell 2-zni, jó lesz? Jó, 2 oldalom. Akkor a
kancsókák is. Értem, hogy és akkor elgondolkozol, vagy és akkor gyakorlatilag jóhozzá, vagy pedig... Jó van. Na, megyek ki busz megállóba. Kicsit el van borulva. Ott a busz. Most fordul meg majd. Szerintem jó volt ez a füvészkert. Lett ilyen floráriumom is. Ez teljesen jó. Jó kis mini kertecske. Ó, bassza meg. Ez most fog elmenni a busz. Így meg ezzel nem szaladok. Ilyen másik. Nem nagyon ki van a jobb lábam. A ballal nincs baj. Azzal mehetne, de a jobb az... Sántítva megyek kb. Jó, hogy kb. Majdnem ház elé lak a busz. Hát...
Megnézem. Tizenhat óra 2. Bazd meg. Most ment el, 4:30-kor jön a következő. Hát innen fél óra alatt meddig tudnék lemenni fél óra alatt? Szerintem egy megállót le tudok gyalogolni. És hát le tudnék többet is, csak miatt osznak. Az itt is vannak ám vityillók. Azt nézd, napelem meg a lófasz. Hát a jobb lábam az nagyon ki van. Szóval ezen gondolkozom, hogy most egy pár napig így nem nagyon kéne erőltetni a lábam. Mi bűtelik rá? Nem, mi bűt? Rohadt jó kérdés. Lehet, hogy örökölte a családtól. Padon hazaszögdelek, hát simán. Hát ezek baszki kegyetlen. És az, de most belegondolsz, azzal is így évre megnézed, mennyit spórolsz, hogy nem kell lakbért fizetni. Azért az is, az sem mindegy. Felhő. Ez most elkapna, az elég kellemetlenül érintene. Mondjuk a virágomat nem. A virágom örülne egy kis esővíznek. Te az is milyen lakás. Na látod, ilyen kerted van baszki, akkor simán kirakod ezt is a kertbe. De hallod, amúgy most ezt nem nagyon értem, tehát azt mondjátok, van olyan, ami
50 éve le van zárva ilyen florárium, és akkor az nincs locsolva. Érted? Most ez hogy van? Hát ha 50 éve hány szobás? Nem tudom, 4? Nem tudom. Tehát most, hogyha florárium, és így van ő, hát de azt mondod, le van zárva. Tehát a legidősebb florárium, hogy 50 éve így le van a teteje zárva. Tehát akkor, ha le van zárva, akkor hogy öntözöd? Tehát ez úgy, hogy másfajta növény van benne, aminek jó, hogy tehát lecsapódik a párra, és akkor azt a párát hasznosítja fel. Így valahogy. Ja, tudom, csak ugye, de elküldte a Discordra, és akkor visszanézem. Vagy ott megnézem. Hú van már? Az is elég jó. (16:31). Ezután jön a Hatház alsó kikötősor. És mennyi idő? Tehát most van 14 óra, vagy 16 óra 09. Bárhogy nézem, ide 22 perc múlva érkezik a busz. Most megnézem 22 perc alatt mennyi megállót lehet menni. Itt egy 2-3 lime. És itt beljebb jövök. De jó, ott is a fű. Tök szép, zöld erkélyük is van. Hát ezek... Most lett vágva a sövény.
Ja, fúj. Jaha. Hát tudom. Ott a kuka, a zöld kuka, az, annál van a következő megálló. Ha itt lesz. Hat házak. 16 óra 32. Az a kemény, hogy várjál, alsó kikötő sor. Igazából még egy megálló bőven benne van. Itt fent is bírok menni. Mekkora darázs, basszam ki. Halihegyes. Hát kiégtem kicsit. Nem tudom. Elég rossz indulatú volt a chat, aztán nem értettem miért. Nem tudom, így első perceim voltak abban a játékban. Hát mindegy, így nem is volt kedvem nyomni. Hát jó, de érted, én ezt honnan tudjam, hogy most szerintem meg nem mindenki viccelt. Na, múltkor itt mentem le egyenesen keresni ezt a ládát, és mikor odaértem, akkor derült ki, hogy ez benn van a füvészkerten belül, amit most találtam meg.
Hát lehet, ja. És akkor azért pont nem ezt akarja olvasgatni. Hát igen, valahogy én is így voltam. Jó, hát este aztán valahogy azért jobb lett. Így kimentem. Volt egy ilyen szamócás bor, meg egy epres bor. Alig. Tudod, SMD. Voltam a füvészkertbe. Ott is meglett. Ja, most már vissza lehet adni rá a hangot. Csak levettem. Ja, de aki kérdezte, annak mondtam is. Úgy voltam vele, hogy mi értelme az egésznek. Ott a következő megáll. Hát én, ja, más nem tudom, de én azért, hát nem tudom. Nekem azt mondták, nekem már sokszor mondták, hogy van ilyen hülyeségeken a gyalog, hogy amúgy nem is ellenem szól, csak belemagyarázom, hogy magamra veszek mindent. Ez már így ilyenrel is sokszor volt. Nem működik, persze, hogy nem működik, meg ez sem működik, hogy érted, a pozitívat nézd. Oké, lehet nézni a pozitívat, de általában mindenki izére fog ugrani. Tehát most, hogy mondja, van egy ilyen skála, hogy 50 000-szer, ha mondják, hogy köszönöm, meg jó, meg minden, oké, tehát az így ilyen normálisnak tűnik, de hogyha egyszer is ilyen negatív, akkor az így 3-szor annyira beüti az embert. Nem tudom, ezt mennyire lehet érteni. Tehát valahogy a negatívnak nagyobb a szorzója. Hogy most hiába ne foglalkozzon vele. Szót. Szeged Business Center. Hó. Na most van 16:20. A füvészkerttől jövök. Kb. 4-kor indultam el. (16:33-kor ér ide a busz. Az még 12 perc. Gabonakutató a következő megálló. Ott egyébként ott lenne egy geó, de azt nem találtuk meg, mert benn van az erdébe. Meg itt van a izém is, a florárium a kezembe. Megmutatom, aki nem tudja. Tehát ez ilyen zárt, hát nem annyira, ez ilyen külön élővilág, most csinálták. Van benne ez a ragadósak a levelei, és úgy magához ragasztja a bogarakat, és felemészti őket.
Már egyet elkapott, ott van benne, most nem látszik. Akkor raktok bele földet, ugye, mohát, követ, faágat, és ez így ilyen önfenntartószerűség. Hát jól néz ki szerintem. Ja, vulkáni kő is van benne, nekem tetszik. Meg volt, hát ugye létcsapót akartam, mert volt nekem Vénusz létcsapóm. Az olyan, hogy belemegy a rovar, és akkor van benne érzékelő, és becsukódik a szája, aztán 1-2 hét alatt megemészti. Olyat akartam venni, csak mondta nekem ott az ember, hogy azt teleltetni kell, és az nem jó, így floráriumba. Tehát ezt a ragadósat mondta. Egy bogár ott már benne van. Mégse tartok. És mondták, hogy esővízzel lehet csak locsolni. Tehát a csapvíz nem jó. Tehát esővízzel szabad csak. Szobában jó lesz valahogy. Csak aha, klórossa nem tesz jót neki. Úgy volt, hogy ez a kicsi növény 1500 forint volt, ugye egy cserébe volt. Jó, de amúgy ezt, hát jó, valószínűleg úgyis spoiler lesz, de igazából megnéztem volna otthon. Mert ugye 4-ig volt ez a rendezvény, tehát vége lett, mire én hazaérek. E 1500, és akkor rakod bele követ, alá tőzeget, ez valami, na itt a busz. ...70-es füvészkert. És ez majd meg fog fordulni pár perc múlva. De buszra én már nem izélek telefonnal. Szóval addig elintézem itt, amit akarok, aztán visszamegyek. Na szóval ilyen. Szerintem teljesen jó. Nekem tetszik. Befőttes üveget azt én vittem. És akkor ebbe rakták bele. Na, mit akartam? Mit akarsz ezen megenni? Hát ez egy ilyen, ez itt tőzeg, vagy mi a szar, vulkáni kő, fadarab, meg moha, meg ugye a növény. Ebben nem tudsz mit megenni. De egyébként nagyon szép pillangós, volt ilyen pillangós ház, ott is lettek elvileg képek. Majd megmutatom. Baszki.
Coax. Na, én elköszönök, chat, mert mindjárt jön a busz. Aztán majd beszélünk Discordon. Hali, bye bye.